Most fel fogok venni egy videót, az ok, amiért ezt teszem, mutassuk a kutyát, mert ez a legjobb, az nem valami vidám, és le fogom fordítani németre, majd itt is lesz magyarázat még, mert van egy számomra fontos személy, meg van közös ismerős, úgy gondolom, hogy itt élek, nekem ezt németül is el kell mondanom. Majd ide még valami. Jetzt soll ich eine Videoaufnahme machen. Warum ich es tun soll, ist es gar nicht gut. Hier kommt noch etwas Comment. Ich kommentiere es, dass ich Video mache. Darum, der Grund, warum ich Deutsch übersetze, ist, dass ich hier lebe einmal. Zweites Mal habe ich hier eine mir sehr wichtige Person und gemeinsame Bekannte gemeinsame Bekannte, ich muss etwas erklären, meine Standpunkt sagen und so weiter. Tehát én mondanom kell az álláspontomat. Na most a német az amellett, hogy hibákat védhetek, azért sem lesz igazán jó, mert a magyar nyelvből adódóan monoton lesz. Mert nekem ez, ugye ez az anyanyelvem, ez nagyon erős. Vielleicht wird es nicht klar, nicht genießbar oder weil es geht nicht nur um Fehler, die ich machen werde, sondern wegen meiner Muttersprache, Ungarisch, wird es monoton. Monoton zu Deutsch, so monoton. Das nicht, ich werde nicht ganz gut betonen, weil das ist sehr stark. Es charakterisiert mich, dass meine Muttersprache, dass ich Ungarisch spreche. Ich glaube, eine wichtige Person in meinem Leben wird es verstehen, weil wir uns jeden Tag reden. Tehát akinek ugye szeretném is már mondani, hogy a számomra fontos személy, az fogja érteni, mert hogy vele naponta beszélek, és ő meg fogja érteni. Na most ide még, és még mindig nem tértem rá arra, hogy miről fog szólni. Und natürlich noch nicht klar, worum es sich handelt wird. Ja, hogy... Mert ugye ezt a fontos személyt nem akarom kizárni az életemből, ugye ezt is gondoltam magamban. Tehát ich diese wichtige Person möchte ich nicht aus meinem Leben rausschließen. Es kann mit zwei Betonung sagen, ich hatte eine Freundin. Oder mit Fragezeichen kann ich diesen Satz auch sagen, hatte ich einen Freundin. Tehát nekem volt egy barátnőm, és meg is kérdeztetem, hogy nekem volt-e egy barátnőm. Hát das Wesen. Kurz zusammenfassen. Tehát volt nekem egy barátnőm, a lényeget röviden összefoglalom, ő kölcsönkért tőlem pénzt, ez 100 euró volt. Sie hat von mir 100 Euro ausgeborgt. Es war 100 Euro. Most már csak 90. Das ist, es ist schon 90 Euro. Ich hoffe, dass ich jetzt übersetzen. Also
hat sie 100 Euro, was heute nur 90 Euro geborg, langsam vor einem Jahr. Tehát ez lassan egy évvel ezelőtt történt. Ja. Und sie hat sich immer entschuldigt, tehát ő mindig mentegetőzött, dass sie schon langsam wird alles mir zurückzahlen, hogy ő ezt vissza fogja nekem fizetni. Und ich hatte eine, nach meiner Meinung, geniale Idee, wie sie zurückgeben können. És nekem támadt egy zseniális ötletem, hogy ő hogyan tudná ezt az összeget kifizetni. És akkor, hát, folgendes habe ich herausgefunden, tehát a következőt találtam ki. Dass sie jeden Monat 50 Euro, dass sie mir jeden Monat 5 Euro zahlen, so 5 Euro, so viel Geld hat alle. Tehát, hogy ő minden hónapban nekem 5 eurót kell, hogy fizessen, hát ennyi pénze mindenkinek van, bis diese 90 Euro zurückbezahlt ist. Und es dauerte 1,5 Jahre lang. Tehát neki ezt az 5 eurót addig kellett volna fizetni, amíg a 90 eurót, amivel tartozik, visszafizette. Und ich habe gedacht, dass sie mit mir freuen, dass wir uns zusammen freuen, dass sie mit mir gemeinsam freuen wird, dass wir uns freuen, dass es sie auch erfreut. Tehát én azt gondoltam, hogy ő is örülni fog ennek, most itt nem tudom, mennyire ment félre, hogy ich habe mich sehr gefreut und ich habe gedacht, wir werden uns freuen. De ez passiert ganz im Gegenteil. Tehát ennek pont az ellenkezője történt. Sie hat sich empört, tehát teljesen felháborodott, mintha valami rosszat akartam volna. Als ob ich etwas Schlimmes wollte. Nicht umgekehrt. Ja, ich will wissen nicht, hier möchte ich noch sehr viel sprechen. Na, und dann, also wir haben uns scharf so verfeindet. Also, tehát mi nagyon csúnyán összevesztünk, und ich bin mir sicher, dass ich diese Geld nicht zurückbekommen kann. Tehát én teljesen meg vagyok győződve arról, hogy én ezt a pénzt nem tudom visszakapni. Hauptsächlich mit diesem Video. Fönként ezzel a videóval. De jó, ég fölkelt. Mit diesem Video. Weil ich habe keine Chance. Tehát, hogy most ettől a videótól, de hát akkor mit várok? Was erwarte ich von diese Video. Tehát, hogy mit várok el ettől a videótól? Hát, von einer Seite, tehát, hogy az egyik oldalról, ich glaube in Medien. Tehát, damit mögte ich einleiten. Tehát én azzal szeretném bevezetni, hogy én hiszek a médiában. Tehát, jó, egyelőre most ez csak én hallom, meglátom, tehát momentan höre ich und sehe ich nur ich, also einzige. Also, und ich weiß nicht, ob jemand sich interessieren wird. És nem tudom, hogy egyelőre csak én nézem, nem tudom, hogy valakit ez még érdeklődni fog ez iránt. Ja. Also, de hát én hiszek a médiának az erejében, hát vagy abban, most már így nehéz, vagy abban hiszek, hogy működik, vagy abban hiszek, hogy ez egy idea, és ezen dolgozni kell, és akkor majd egyszer ez az idea működni fog.
Tehát ich glaube, entweder daran, dass es funktionieren wird, oder daran, dass das ist ein Ideal, wofür man arbeiten soll. Und danach wird es einmal funktionieren. Hát, hogy én ezekben hiszem, tehát nem tudom, és akkor most rátérek arra is, hogy sok mindenre először is bevezetem, mert azzal, ami az én oldalammal vezetem, tehát az én oldalamon tudom elkezdeni. Ich kann nur damit beginnen, was bei mir abgespielt ist. Damit bei mir abgespielt ist. Az biztos, hogy nekem is bizalmatlannak kell lennem. Tehát das ist ganz sicher, dass ich auch nicht so sehr an Menschen vertrauen kann. De most bizalm. Moment. Vertrauen an. An Vertrauenswort in die Obhut. Vertrauen visszalassen, nem tudom. De an. Auf ihn zu, ich glaube, das zulässt. Das ist so schwer. Das habe ich kapiert im Allgemeinen. De arra, ja, most zu, also, ich habe auch, jetzt muss alles von anfangen, also, ich glaube, ich habe auch wenig Vertrauen zu Mitmenschen, also, zu den Mitmenschen. Hát, hogy én is nagyon nehezen bízok az emberekbe. Grund dafür, weil von ganz zum Beginn, also ich war sehr Kleinkind, also vielleicht noch im Kindergarten, aus meiner Kindheit, aus Kindergarten habe ich sehr negatíve Erfahrungen. Tehát nekem talán már óvodás koromtól is vannak nagyon negatív tapasztalataim. Tehát nagyon negatív tapasztalataim vannak. Hát nagyon, és később is, danach später es begleitet mich in meinem Leben. Tehát, hogy ez elkísér így az egész életemben. Das falsche Menschen kommen zu mir. Auf eine kurze Zeit, ein paar Minuten Bekanntschaften. Tehát, hogy ilyen hamis emberek jönnek így hozzám, és ilyen pár perces ismeretség, azzal a szándékkal, hogy ártsanak. Tehát már eleve egy ártani akarnak. Also, ich habe das vergessen, notieren. Tehát, hogy diese Menschen haben Absicht, mich zu schädigen. Also ganz offensichtlich. Eine kurze Zeit wegen gar nichts zerstritten, verfeindet, also sehr grob, wie jetzt auch passierte. Also natürlich, es ist so schwer. Also, und ich weiß nicht ohne Grund. Es scheint so ganz ohne Grund. So, weil ich habe gar nicht dafür getan. Das ist nicht meine Wille. Hát mert, és úgy tűnik, hogy ok nélkül, mert ez nem találkozik az én akaratommal. Tehát ez teljesen
szándékom nélkül történnek ezek a dolgok. De akkor is az ember próbál megértő lenni. És például nem kibelezni a kutyát. Hát a feldelméten is. Darmen. Man versucht nicht den Hut und entdarmen. Kivelezni. Szóval igen, ez így nagyon nehéz. Ugyanakkor az ember próbál megértő lenni. Gleichzeitig versucht man verständnisvoll sein. Zum Beispiel, weil das ist eigentlich eine, bei uns, das ist alles, was geschehen, ein sogenannter Huhn-Prozess. Das heißt, es ist eine sehr bagatelle Sache. Also sehr bagatell, diese alles, was passierte, weil man borgt nicht für Fremde, weil wir nicht zurückbekommen von einer Seite. Von anderer Seite, wenn jemand damit missbraucht, dann damit macht kaputt eine menschliche Möglichkeit, ein menschliches Ding, weil es gibt einen Extremfall, es gibt einen extremen Fall, was glaube vielleicht im ganzen Leben einmal kann passieren oder auch einmal nicht. Das kann sehr selten vorkommen. Aber ez kann sein. Tehát van egy extrém eset, aminek nagyon-nagyon kicsi az esélye. Hát ez hat wenig chance. Tehát egy dolog kevés esélye, hogy például szombat van, és jön a karácsony. Zum Beispiel, es ist Samstag, kommt Weihnachten. Es ist der letzte Tag, als die Geschäfte geöffnet sind. Tehát ez egy szombat, és ez az utolsó nap, amikor az üzletek nyitva vannak. Es ist der letzte Tag vor Weihnachten einzukaufen. Tehát ez az utolsó nap a karácsony előtt bevásárolni. És ez például egy fiatal anyuka, aki kalandvágyból kijött külföldre. Das ist zum Beispiel eine junge Mutter, die wegen Abenteuer, also aus Ausland gekommen ist. Und sie werden auch Gäste haben, és neki lesznek vendégei is. Und sie hat ihr bankomatkártyát verloren, és ő elhagyta a bankkártyáját. De tudja, hogy karácsony után, amikor már nyitva lesznek a bankok, tud majd vásárolni. Tehát sie hat ihre Bankomatkarte verloren, aber sie weiß, wenn alles wieder geöffnet sein wird, kann sie in die Bank gehen, Geld abzugeben. Tehát, hogy tudja, mindenki jutott, akkor bemegy a bankba, és tud levenni pénzt megint. Szóval, és van egy szomszédja, akivel még nem ismerik egymást. Vagy több szomszédja van, de a közvetlen szomszédhoz kopog be. Und sie einklopft zu ihrem direkten Nachbar, die neben ihr wohnen. Und borgt Geld, einzukaufen. Aber verschwinden kann nicht, aber Lüge herausfinden, also belogen, danach, das kann damit missbrauchen.
weglaufen nicht, aber damit kann es unabhängig davon missbrauchen. Vielleicht wollen Papírscheibe lassen, talán tudnak papírt írni, de tudom, hogy ez mindenképpen egy tyúkpej. Aber ich weiß, das ist absolut ein Rundprozess, also das ist Bagatell, das kostet mehr Geld vielleicht, als wie viel bringen kann. Tehát ez többe kerül, mint amennyit tud hozni. Tehát, hát, hogyha ja, hát szóval man, damit riskiert. Hát ugye ezzel kockázatot vállal, de nekem meg tényleg senkim nincs, tényleg, és úgy voltam vele, hogy hát ennyi kockázatot vállalok, mivel nekem itt weil ich hier niemanden habe, hier in Österreich. Ich war so, damit dass ich diese Risiko unternehme, so viel. Tehát, hogy azért is, das ist auch kein Grund. So, aber das klingt wieder nicht schön, weil das ist viel Sache. Nein, das weil ich darum, also, es klingt nicht, also es klingt nicht schön. Weil ich hatte das auch erzählt, dass, darum habe ich ihr Geld geborgt, ich für diese sogenannte im Gänsenfußfreundin. Azt nem szedheted ki onnan. Weil sie gesagt hatte, dass ihr Hund krank ist. Tehát mert mondta, hogy a kutyája beteg. De akkor már voltak ilyen ellentmondásos elszólásai, danach sie hatten widersprüchliche Aussagen. Zum Beispiel hat sie gesagt, der Hund kommt gerade aus Lucky, einem ungarischen Tierheim. Tehát voltak ilyen ellentmondásos elszólásai, például mondta, hogy a kutya egy magyar menhelyről jön, und jetzt hat sie gebracht, és most hozta. Aztán később kiderült, hogy ez a szívféreg, ma utána néztem, danach später ist herausgefunden, weil ich habe nachrecherchiert im Internet, hát ugye az interneten utána néztem, hogy ezt a szívférget nem annyira Európában, hanem nyaralás során homokos tengerpartokon tudják összeszedni a kutyák. Das diese Krankheit, diese Herzwurm, was sie ihre Hündin hatte, nicht in Europa, sondern in den Sandküsten, also Meerküste, also bei Meerufer, in den Sandküste erwerben können, die Hunde. Aber ich hatte was bin ich ein Tierarzt? Warum sollte ich? Aber nicht nur, sondern ich hatte irgendwas Omen. De hát mi vagyok én állatorvos? Tehát nem tudom, hogy azt mondta, hogy ez és tehát nem vagyok állatorvos, meg az tűnt fel nekem, hogy ő, mintha lehúzós lenne. Tehát gyanús volt. Es war mir verdächtig, dass sie sehr fürgelt ist. Also, zum Beispiel, ich wollte, dass sie ihre Schuld so zurückzahlt, nicht zurückzahlt, sondern zahlt so zurück, dass sie auf meinem Hund aufpasst und bekommt nicht kein Geld, sondern so viel weniger Schuld hat. Tehát, hogy be tudjuk a kutyaszittelkedésbe, mert ugye én úgy ismertem meg őt, hogy
Kutyasittert kerestem, weil ich habe sie so kennengelernt, dass ich eine Hundesitter gesucht habe. Ich konnte nicht mit Lucky gar nichts machen. Na, was noch dazu? Hát, hogy mi még hozzá? Hosszú. Aber ich habe gedacht, dass sie schwere Situation hat, oder Lebenslage. Azt gondoltam, hogy ő nehéz helyzetben van, vagy nehéz olyan élethelyzetben van, és nem gyulladt ki a vészcsengő, vagy nem foglalkoztam vele. Tehát, hogy diese Alarm war bei mir nicht eingeschaltet, dass ich mit ihr aufpassen soll. Ich habe nicht daran gedacht. Aber jetzt, also unsere Beziehung ist total kaputt gegangen und so, alles ist so ausartet. Unsere Beziehung ist so ausartet, das ist so unglaublich. Was ich nie gedacht hatte, dass es passieren kann. Aber man denkt, wo kann seine eigene Verantwortung sein, tehát az ember gondol arra, hogy hol tud a saját felelőssége lenni, és természetesen én is. Tehát, natürlich, ich denke auch daran, dass ich irgendwie Fehler gemacht habe. Aber das war, das konnte nur sein, dass ich etwas falsch verstanden habe. Tehát, hogy valamit félreértett, vagy missverstanden kann sein, triffiger Grund nicht. Tehát, hogy a félreértés lehet, de igazi ok nem. Tehát, von einer Seite, weil zum Beispiel vielleicht als wir uns kennengelernt, ich sollte viel vom Lucky sprechen, weil zu Lucky muss eine Erklärung, eine Verwendungszweck oder wie heißt das, diese Lucky ist es schwer, also eine Anleitung, wie mit Lucky umgehen kann. Tehát, hogy kell a Luckyhoz egy ilyen, nem tudom, használati útmutatót kellett adni, tehát, mert azért vele nehéz eset, ez is egy schwere Fall. Tehát, hogy ugye beszélgettünk, és nekem ugye a kedvenc témám ugye az evés, és ugye nem sovány is. Mein Lieblingsthema ist Essen, genau ez a Speisen, tehát nem az evés a kedvenc témám, de hanem az ételek. És akkor nekem mindig, és egy étteremnél voltunk, és akkor nekem mindig ezek juttak eszembe, és ami eszembe jutott, mondtam. Tehát, und wir waren bei einem Restaurant, was mir in den Sinn gekommen, da habe ich ihr gesagt, also, und immer Essen gegangen. És ez mindig az evés körül forgott. Ez kreiste Essen, tehát ott forgott, és akkor elmondta, hogy ő azért túlsúlyos, mert neki valami anyagcsere problémája volt. De ez nem volt megkérdezve, mert közöm sincs hozzá, nem is érdekelt. Hát, und dazu hat sie erklärt, dass sie Stoffwechselprobleme hat, was ich gar nicht gefragt hatte und auch nicht interessiert, hogy das ist ihre Sache. Hát ugye meg nem gondolhatja, hogy nem vagyok ennyire primitív, mindig so primitív, dass ich nicht weiß, was ist Körperstruktur. Tehát, hogy én nem tudom, mi az a körperstruktúra, hogy valakinek vékony csontja van, vagy erős csontja van, vagy vastag a testfelépítése, vagy vékony, vagy magas, vagy kicsi és vastag, vagy nagy és vastag, tehát, hogy diese Kombinationen, tehát ezek a kombinációk, jemand hat stark Körperstruktur, jemand ist breit, jemand ist small, jemand ist
lang und breit, jemand ist klein und breit und jemand ist klein und dünn und so weiter. Also viel Kombinationen. Natürlich bin ich nicht so primitiv, dass ich jemanden damit spotten würde. Dass ich jemanden damit spotten würde. Und noch dazu, hogy valakit nem vagyok ennyire, hogy valakit ezzel csúfolja. Noch dazu, ich weiß ganz genau, wie schlecht kann sein, gespottet zu sein. Tehát ráadásul én pontosan tudom, hogy milyen rossz tud lenni, hogyha valakit kigúnyolnak. Ich war schon auch viel gespottet. De engem is sokat kicsúfoltak. Ich glaube ohne Grund, én gondolom, hogy ok nélkül, mert ugyanilyen kvalitásokkal, vagy nem mindenkivel csinálják ezt, mert aki ugyanúgy néz ki közben, mint én. Tehát nicht mit allen wird das gemacht, oder viele schauen genauso aus wie ich und dann bekommen und dann nicht mitbekommen sowas. Also, hogy jó, sokan ugyanúgy néz ki, mint én, ja, ezt már mondtam, tehát ebből nem kapnak. Aber das ist völlig uninteressant. Ich bin erwachsen und dann zum Beispiel ich hatte eine Schwiegermutter. Hát nekem úgy volt az anyósom, ő nagyon ügyes volt, nagyon ügyes dolgokat főzött, meg nagyon ügyesen gazdálkodta ki, hogy hogyan miből főzzön. Tehát sie hat geschickt gekocht, also, und es war auch geschickt auswirten, wie, woher sie kochen kann. És sokat tanultam tőle. Ich habe von ihr sehr viel erlernt. Darum ist es, ich finde Kochen ein angenehmes Thema. Und noch dazu, sie kocht auch regelmäßig wie ich. Nächste. Ich habe geglaubt, wie sie reagierte auf Sachen, wie mein Ex-Ehemann nachmachen würde. Mint hogyha az ex-férjemet, tehát a volt férjemet utánozta volna. Nachmachen würde. Das war auch, aber das ist auch bedeutungsvoll. Das ist hier Problem, dass ich habe nur Mosaikstücke von alles, was geschehen ist. Ich habe Musik, ich habe keine, das ist meine Geschichte. Ich kann nicht interpretieren. Ich kann nicht interpretieren, was dahinter steckt. Weil ich weiß nicht, weil ich vermute das und vielleicht alles ist ganz im Gegenteil. Tehát, hogy én nem tudok a dolgok mögé látni, lehet, hogy én feltételezhetek azt, és közben lehet, hogy minden holmolok egyenesen másképp, mint ahogyan én feltételezem. Ja, was ich nicht gesagt habe, aber hier notiert, tehát amit nem mondtam, de ide jegyzeteltem, hogy also, aber ich hatte von meiner Kindheit, ich habe darüber schon mal gesprochen, jetzt muss ich zurückkehren. Tehát, hogy én erről már beszéltem, most muszáj visszatérnem, hogy nekem vannak ilyen természetes ellenségeim, úgyhogy nem is teszek semmit, mintha nem tudom, valami erdőben élő állat lennék. Hát ich habe natürliche Feinde, wie ein Tier im Wald. Also ich habe natürliche Feinde, das heißt, dass ich nichts dafür tun soll, dass ich diese Feinde habe. So meine ich. So, das, ja, aber von allem, was geschieht, wie es geschieht, weil sie war zuletzt vulgär, sehr vulgär, wie sie ist ausgerastet, also, und
das ist 90 €. Also und davon, ich habe Schlussfolgerung, das ist 5 € monatlich, 1,5 Jahre und so weiter. Sie hat es so geplant. Sie wollte es machen. Das war gezielt und geplant. Und man denkt nach, wie weit kann sie damit erreichen? Es ist nur wegen feindlichen Gefühle. Und was kann dahinter stecken? Und ja, diese natürlichen Feinde und diese negativen Erlebnisse in meinem Leben jetzt nur auf mich konzentriere ich jetzt. Hát, hogy ezek még egy pár szót erről, hogy ezekről a természetes ellenségekről, meg ezekről a rossz, negatív élményekről, hogy ich kann nur eines, ich kann damit nur so umgehen, tehát én csak egyet tehetek itt, hogy dass ich davon nicht beeinflusst sein darf. Nem szabad, hogy befolyásoljon ez. Nem szabad, hogy befolyásoljon. Das, ich kann nur so umgehen, dass ich davon nicht beeinflusst sein darf. Tehát ez az egyetlen esélyem. Ez az einzige Chance. Ja. Hát még itt vagyunk, ugye? Hát, és megint ugye, hogy meine Frage ist, wie weit kann sie damit erreichen? De az én kérdésem, hogy milyen messzire tud ezzel jutni. Tehát amik az életben fontosak, tehát die wesentliche Dinge im Leben, wie Lachen, Zufriedenheit, bringt es Zufriedenheit zum Beispiel, also Lächeln, das was wirklich wichtig. Und hier habe ich etwas gefunden, was ich hier vorlesen möchte. In keinem Handy. Wo ist das? Azt mondtam, csak nem kitöröltem. Rohadt életben, nem el. De szar, se. Jaj. Jó, ez nem hihetetlen, hogy kitöröltem. Zufriedenheit, pedig ez wesentlich war, aber ich muss jetzt suchen. Hát itt megint nem lesz, akkor most még a Google fotók az esélyem. Heute, ja, hier habe ich, also wie kann das wesentlich, ich glaube, damit sie tut noch alles schlimmer, also damit also Zufriedenheit, ja, ist ein wichtiger Teil. Ich möchte es vorlesen, ich habe in eine ärztliche Lexikon gefunden, tehát én ezt most szeretném felolvasni, egy orvosi lexikonba találtam. Zufriedenheit wird im Allgemeinen als ein wichtiger Teil des biologischen, psychischen und sozialen Wohlbefindens verstanden, tehát az elégedettség általában egy fontos részként, de én azt hiszem, hogy ezt értem. A biológiai, lelki és szociális jól lét, tehát hát, hogy általában így értik, tehát, hogy az elégedettséget általában úgy értik, hogy der Gesundheit entscheidend bestimmt. Hát ugye az elégedettséget általában úgy értelmezik, hogy így hogy a biológiai, lelki és szociális jólét fontos része, amit
Der Gesundheit und Lebensqualität entscheidend mitbestimmt, amit az egészség és az életminőséget döntően meghatároz. Umgangssprachlich wird Zufriedenheit mit einem Zustand der inneren Ausgeglichenheit und Bedürfnislosigkeit beschrieben. Tehát umgangssprachlich ez a, nem tudom, ilyen helyi nyelv, tehát tájnyelven az elégedettséget a belső kiegyensúlyozottsággal, és hogy a bedürfnis, tehát hogy nincs szükséged semmit, és a megelégedettséggel, hogy nincs szükséged más semmi másra, megelégedettséggel írják le. Most, amit én ebből kiemelnék, csak hát szerintem ez also was ich betonen möchte, tehát amit itt hangsúlyozni szeretnék, tehát kire szólt, das ist wichtiger, also biologische Wort für das, wie die Magerheit, wichtiger ist. Hát es ist von alle Siegpunkt, ich wusste dieser Wort, Lesepont, Punkte, das Ausstandpunkt oder Gesichtspunkt, das aus allem Gesichtspunkt, also biologischen, also du fühlst wohl körperlich, psychisch und sozialen, also mit Menschen. Ja, ich bin alleine und dann trotzdem so. Hát én vagyok egyedül, tudom, és ennek ellenére. Tehát, hogy az, hogy ezt kiemelném, hogy a lelki, testi és szociális, én vagyok egyedül, mégis úgy tűnik, hogy én beszélek magasról. Hát ja, ich bin allein. Trotzdem, ich spreche von den aus Ruhe oder sowas. Ich kann das nicht sagen, ich möchte das nicht. Also, es scheint so, wie mit mir wäre etwas Problem. Tehát ez úgy tűnik, mintha velem lenne probléma. De hát, ugye jól vagyok egyszer, tehát danke, ich fühle mich wohl. Ez geht mir gut, tehát jól vagyok. Másik meg a pénzt kölcsönkérni, és nem visszaadni, és hazudozni lehetségesen, hát az minden csak nem rendes. Aber Geld borgen, nicht zurückzahlen, also Geld borgen lassen oder sowas und nicht zurückzahlen, die geborgtes Geld, ist das gar nicht nett. Das ist gar nicht nett von ihr. Hát, hogy ez így nem rendes, ugye egyrészt, de az ember próbál a dolgok mögé nézni. Man versucht natürlich interpretieren, aber ich habe keine Chance, weil ich habe nur meine Geschichte. Tehát természetesen próbál mögé, de nincs esélye, mert ez csak az én történetem van meg. Aber warum, hát zum Beispiel sich hat etwas starke patriotisches Gefühl, zum Beispiel. Ich hatte etwas bei mir gesehen, was nicht sollte, aber das was áltesult, tehát hogy látott nálam valamit, amit nem szólt, tehát ilyen erős nemzet öntudati érzést látott volna, valamit, régi tartozásokat, amiket nem kellett volna. Hát, hogy ja, das war noch eine Frage, das ist das, ich habe so viel notiert, dass Zufriedenheit, dass dieses Thema schon wieder gesprungen habe, darum schreibt man, weil das hat so keinen Sinn, aber ja, hogy bringt es ihr Zufriedenheit, das habe ich noch hier hergeschrieben,
hogy hát még azt írtam ide, össze-vissza ugrálok, mert itt jegyzeteket készítettem, de nem számoztam be, mert már túl akarok lenni rajta, mert már ez most már 7:30, ez is halbaktig mögte schon beenden. De az volt a kérdés, hogy ez meghozza neki az elégedettséget. Tehát, de hát ez ugyanaz van itt, hát hogy ez meghozza? Tehát most akkor azután most így rendben lesz? Vagy ez így élteti, tehát teljesen. Na, ez volt. Darum sage ich es auch, tehát ezért is mondom én ezt, mert én szeretném megkímélni az esetleges többi áldozatot, ha van ilyen, vagy lenne ilyen. Tehát ich mögte die möglichen, darum mache ich es, weil ich mögte die möglichen einen oder mögliche andere vor negatív Erlebnisse schützen. Hát, hogy, mert ezek negatív, tehát én szeretném megvédeni mást a negatív élményekkel, de ez nekem negatív, tehát volt. De azt hiszem, hogy én már ezt így földolgoztam, tehát ich habe es schon verarbeitet, aber das war gar nicht gut. Und kann sie damit, was habe ich hier geschrieben? Also, das, hogy mit írtam még ide, das war das patriotische Gefühle, also zum Beispiel mich beschuldigt, weil sie nicht in ihrem Heimat lebt, tehát például engem hibáztat, amiért nem a hazájában él, weil das ist Gesicht wechseln. Aber das ist nach ein Jahr zu wissen, tehát hogy ezt egy év után tudni, weil sie hat, als sie vulgär war, schon, oder sie hat einmal Gesicht gewechselt, tehát ő egyszer csak arcot vágott, wie ein Psychopatin, mint valami pszichopata leváltotta az arcát gyakorlatilag, és egész más arcot mutatott. Hát basszus, nekem ez egy egyenértékű egy idiótával, amit ő csinál. Tehát ez ist mir mit einem Idiotin gleichgültig. Tehát idiót. Es ist ganz egal, ob sie böse oder Idiot, es ist gleichgültig. Most nekem ez teljesen egyértelmű, hogy itt voltak gondolatok még mások, de hát ezt mindenki jöjjön rá magára, vagy nem tudom. Ez is gleichgültig, hát hogy nekem ez teljesen egyértelmű, idiót gleichgültig. Ez is ganz egal, tehát hogy mindegy, hogy ő most dühös, mérges, vagy dühös, mérges, vagy hülyász, ott ganz egal, dass die Teppát oder Idiot, oder Teppát oder nur, nicht Teppát, nur böse, sie ist ein böse Frau. Hát, hogy tök mindegy, hogy én dühös Frau, egy gonosz Frau, egy teufelisch böse Frau, völlig egal, ott nur ein Idiot, weil, szóval a magyar is mondja, hogy ne árts bele magad, mert nem azt mondják, hogy nem árts bele magad a dolgokba, hanem ne árts bele a dolgokra, hiszen csak ártasz. Tehát itt volt, hogy tehát akármit, ami egyébként se, de ez is egy rossz indulatú feltételezés. Das ist eine schlechtmütige Vermutung. Hát, amit most én mondok, was ich jetzt sage, ist das eine schlechtmütige Vermutung, weil ich weiß nicht, was genau passiert. Mert nem tudom pontosan, hogy mi történt. Oda eigentlich passiert-e so etwas, vagy egyáltalán történt-e ilyen dolog. Ez csak a részemről ez lehet, tehát von meiner Seite kann es nur eine schlechtmütige Vermutung sein. Aber ich habe auch deutsche Seite etwas gefunden, tehát német oldalán is találtam valamit. Tehát, hogy de, also, sie darf sich nicht schädlich einzumischen. Es existiert hier auch. Tehát, itt is van ilyen, tehát existiert, hogy jemand sich schädlich einmischt in eine Sache, was nicht ihre Sache. Alles, was nicht ihre Sache, kann sich nur schädlich einmischen. Sonst nicht. Also,
Ja, das war, aber von anderer Seite habe ich geschärfte Meinung zu Macht, zu immer, was Macht hat. Ich habe immer geschärfte Meinung wegen Zinsen, wegen sehr hohe, also wenn man Mánunk zahlen szólt, Mánunk-Zinsen. Tehát, hogy nekem nagyon erős, sarkos véleményem van ezekről a büntetésekről, mindenféle büntető kamatokról, amiket az embernek ki kell fizetni mindenféle hivataloknak. Die man allerlei Ämter zahlen szólt. Oda für Leistungen, vagy mit tudom én, szolgáltatásokért. Geschäfte Meinung. Also, sie macht vielleicht in klein, was groß macht. Tehát, hát, hogy lehet, hogy ő kicsibe azt csinálja, amit a nagy csinált. So, sie macht nur stattliche Dinge nach, zum Beispiel. Tehát, hogy ilyen állami dolgokat utánoz. Ja, wenn ich hier most mit vérszemet lehet kapni, tehát es kann ermuntert irgendjemand, wenn sie erfährt, was Office, eine Firma macht, eine Leistung oder ich weiß nicht, oder ein Amt macht und dann sie ez kann sie ermuntern, tehát hogy amit egy hivatalok csinálna, ezt őt bátoríthatja. Ugyanakkor Hindernisse. De hát ja, ich weiß, so, das ist nicht Eigenkapital und das ist nur Kapital, das ist ein Kapital des Geschäfts, aber das ist, wann werden Innovationen realisieren, also völlig nie, es gibt gar nichts, was hier im deutschen Bereich erfunden wird, sondern alles kommt von irgendwoher, so, aus irgendwoher, das ist meine Meinung, also das kann ich so machen, das, nicht, ich finde nicht immer korrekt, wie es geht, wie es läuft. Also, und noch dazu, und dann schreiben einen Brief und dann letzter Satz oder vorletzter, was du lesen kannst, mit freundlicher Grüße. Und dann eine Unterschrift. Aber das ist, man wird so empört sein, weil freundliche Grüße, und noch dazu, was habe ich nach einem Jahr für Freundin gesagt, das war, weil sie war Freundin, diese ohne Zinsen natürlich, nicht Bank, zahlen jeden Monat 5 Euro 1,5 Jahre lang und dann vissza van fizetve, und dann zurückbezahlt. Mit mondtam én ehhez a barátnőnek, ehhez képest, hogy fizessen minden hónapban 5 eurót, és vissza, természetesen kamat nélkül, és vissza van fizetve. Mert ugyanakkor nekem is vannak korlátaim, megvannak a korlátaim. Ich habe Hindernisse, tehát ich kann nichts machen, nur arbeiten. Tehát semmi nem más nem tudok csinálni, csak dolgozni. Ich bekomme Lohn. Tehát én megkapom a fizetésem. Én ezt a keretet nem tudom átlépni. Ich kann diese Rahmen nicht übertreten. Oder weiß ich nicht. Ich kann nicht mehr tun. Nem tudok többet. Így is tökre elfáradok. Ich werde so müde. Also ich kann nur das machen. Ich werde zu müde. Tehát én túl fáradt leszek ettől. Und es ist Gegenwart. Tehát és ez a jelenés. Én nem tudok felelősséget vállalni, csak magamért. Und ich kann nicht Verantwortung für andere nehmen, nur für mich. Und wenn ich mit jemandem in meinem Leben Gemeinschaft lebe,
das ist anderes. Mert valakivel egy életközösségben élek, az más. Da nichts soll Verantwortung für ihn auch nehmen, vagy hogy érted, de oder für, aber dass ich für sogenannte Freunde borge, de az, hogy én úgynevezett barátoknak kölcsönadok, az nem, ahogy a magyar mondja, wie Ungar sagt, ahogy a magyar, im Geld es gibt keine Freundschaft. Alle muss selbst machen. Da kann es nicht also das ist ja es ist bitterlich wegen Geld mit jemanden zerstreiten und verfeinden, aber das heißt, ich glaube, keine mehr andere Chance, als verfeinern. Ja, ez war alles, was ich sagen konnte. Jetzt höre alles ab. Tehát ez volt minden, amit tudtam mondani, és most mindent lehallgatok.